A szépség és a szörny. Ahol a gazdagok és hatalomra vágyók uralkodnak, abban a világban él ő. Távol tőlem, és mégis közel. Catherine. Ahogy megpillantottam, rabul ejtette a szívemet. A szépsége, a melegsége, a bátorsága. Már az első pillanatban tudtam, hogy megváltoztatja az életemet. Örökre. Titkos rejtek helyen él, a város alatti mélyben. Távol a gyűlölettől, rossz indulattól, arcát elrejti az idegenek elől. Magával vitt a mélybe, hogy megmentse az életemet. És most bármerre megyek, lélekben mindig velem van. Kötésünk erősebb barátságnál, szerelemnél. És bár soha nem lehetünk egymáséi, összetartozunk örökkön örökké. Sötét lélek. Kivételek azért vannak, de általánosságban igaz. Erről ennyit, igen. Igen, kérek. Nem, de... De igen. Szerintem legitim a leírat a törvény ellenére is. Te hogy gondolod, Irian? Igen, tökéletesen igazad van, Arthur. Néha előfordul. Nincs itt túl meleg. Én nem érzem. Mindjárt megsülök. Igazságos ég. Minden rendben? Szeretnék tosztot mondani. Elég! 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 Hogy meg? Meg akarnak ölni! Meg akarnak ölni! Mindenkit meg akarnak ölni! Elsőrangú ügy, Keti. A milliómos celeb kiugrik az ablakon. Kiderül, hogy egy hű szolgája ölte meg. Végre egy ügy, ahol a lakálya gyilkos. Azt egyelőre nehéz megmondani. A gyanúsított Hector Ocala. A rendőrök mérget találtak nála. Haitiről származik a szer. Akárcsak Hector. Elég furcsa. Mi volt az indíték? A főnöke 25 000 dolcsit hagyott rá a végrendeletében. Elég jó. Sima ügynek látszik. Az is volt még egy órája is. De a kirendelt védő bejelentette, hogy Hector beszámíthatatlan. Nem állhat bíróság elé. Van bizonyíték? Hallgass csak. A védője szerint Hector Ocala voodoo pap. Transzállapotra hivatkoznak. Ellenőrizd le. Népamua, papaogua. Népamua, papaogua. Van itt mindenféle, de ez a pasi már sok. Nézze csak meg. Népagua, papaogua. Ezt csinálja, mióta behoztál. Nem eszik, nem alszik. Népamua, papaogua.
Mr. Okala? Nem is beszél. Csak ezt hajtogatja egész nap. Ez valami voodoo-átok lehet. Ezt meg honnan veszi? Itt voltak tegnap nála az ügyvédei. Ők mondták így. Ne higgyen annak, amit itt hall. Igen, jöjjön be! Ross professzor? Igen. Catherine Chandler vagyok. Chandler. Igen, a titkárnő mondta, hogy keresett. Talán rosszkor jöttem? Nem, dehogy is. Kérem, üljön le. Hadd vegyem ezt el. Nos? Mit tehetek önért, Catherine Chandler? Úgy hallottam, hogy maga nagy voodoo szakértő. Igen. Legalábbis a kollégáim rossz nyelve szerint. Letartóztattunk valakit gyilkosság miatt. A védői állítása szerint pedig voodoo pap. Hát, ha meggyilkolt valakit, akkor nem pap. Inkább csak vérehajtó. Egy bokó, a sátán szolgája. A voodoo tele van kettősséggel. Fekete mágia, fehér mágia, mind külön kultusszal. Ha benne vagy, védett vagy. De ha kívül vagy, ellenségnek számítasz. Az isteneik és démonaik mindenütt ott vannak. Loa. Így hívják őket. Mindenféle formát fel tudnak ölteni. Madár, felhő, szörny. És megszállnak embereket is. Mindez persze teljesen tudományos. Hát, meg tudom magyarázni orvosilag is, ha akarja. Igen. A voodoo már régen felfedezte azt, amit a modern tudomány visszautasít. Az ész uralja a testet. A szeretet gyógyít, a félelem lebénít? Vagy öl. Nézőpont kérdése. Nem tudom, hogy elhiszem-e. Tessék, nézze meg. Mit lát? Egy kagylót. Nem, a világ mindenség kulcsát. Kapocs az istenekkel. A voodooban semmi sem az, mint aminek tűnik. Tényleg? Lényegileg miért lenne kevésbé hatékony, mint a többi vallás szent tárgyai vagy jelképei? Igaz lehet. Nem, tartsa meg. Szerencsét hoz. Jó, kérem, bocsásson meg, elnézést, hogy ennyit beszéltem erről a tárgykörről, de hát rossz szokásom, hogy mindig előadást tartok, de maga nem ezért jött. Nem, tényleg nem. Ki kell derítenem, hogy Hector Okala transzállapota álca-e arra, hogy elkerülje a büntetést. Sajnos ezt így látatlanban nem tudom megmondani. Eljönne velem a fogdába és megnézni? Reméltem, hogy felkér rá. Hogy van, arab? Ugyanúgy. Tudja, hogy itt vagyunk? Nehéz megmondani. Hé! Látogatója van! Hé!
Szörnyeteg! Az éjszaka szörnye! Revoka! Leamási Revoka Vanga! Az éjszaka szörnye! Revoka! Leamási Revoka Vanga! Revoka Vanga Népoma! Mit mondogat? Egy védelmező imát, amit a gonosz lelkek ellen használnak. Egy része az volt. És a szörnyeteges rész? Halucináció volt. A félelmének kivetítése, csak hogy ő tényleg látja. Nézze. Tudom, hogy nem örül neki, de szerintem nem színnel. Lindsay Gates? Catherine Chandler vagyok az ügyészségtől. Szeretnék beszélni önnel a Coleman gyilkosságról. Maga mellett ült az asztalnál azon a partin. A rendőrség már kikérdezett. Tud valamit Hector Ocalláról és a vúdus kapcsolatairól? Mondtam a rendőröknek, de ők őrültségnek tartották. Én nem vagyok rendőr. Attól még bolondnak tarthat. Kérem. Rendben. Hector Boko volt. Egy voodoo végrehajtó? Hector csak egy alkalmazott volt, de William rettegett tőle. Akkor láttam először, amikor idejött segítséget kérni. Imát, átkot, bármit, ami megvédheti Hector ellen. Próbáltam segíteni, de nem vagyok szakértő. Mindenki többet feltételez rólam. Mi történt a gyilkosság éjszakáján? William felhívott és kérlelt, hogy menjek el a partira. Mert szegény azt hitte, hogy a jelenlétem megtöri Hector erejét. Nem így történt. Colemant megmérgezték, nem megátkozták. Nem a méreg dobta ki az ablakon. Ez valami vicc? Ha tovább folytatod, belebonyolódsz. Ezzel a sztorival álljak oda a 12 esküdt elé. Csak azt mondom, hogy a védők jó hiszeműek voltak. Keti, kérlek. A szakértő szerint védőimát mormol. Na, hogy meg akarja védeni magát az életfogytiglantól. Zárd le az ügyet, nem játszhatja folyton a zombit. Hé, kislány! Mi történt? Összeesett. Meghalt, nincs nyom. Drog? Semmi nyoma, de most visszük a boncolásra. Küldjenek egy példányt az eredményről az ügyészségre. Minden rendben. Most már igen. Látod, mit csináltak? Ki tehette ezt? Olyan férfi után nyomozók, aki állítólag voodoo pap volt. Ma délután meghalt, de biztos, hogy köze van hozzá.
Nem maradhatsz, kihívtam a rendőrséget. Valaki meg akar félemlíteni, hogy a félelem vezéreljen. Én nem félek. Jó. De a Royce... Igen. Szerinted mit jelent? Tőle félnek a legjobban. Felette nincs erejük. Ne szentelj figyelmet neki. Nem fogok. Ha nem hívott volna fel ma reggel, én hívtam volna, hogy figyelmeztessem. Látnia kellene, mit műveltek nálam. De miért? És kik? Okala követői, gondolom. Keti, nem akarom megijeszteni, de még korán sincs vége. Okala követői bosszút fognak állni érte. Csak éjjel jelentkeznek, akkor cselekszenek. Mindent elrendeznek, de nappal láthatatlanok. Ha meg akarnak ijeszteni, nem fog menni. Catherine, azt hiszem, nem értette meg. Nem az ügytől akarják elijeszteni. Halálra akarják ijeszteni. Akkor sem adom fel. 2 gyanús haláleset történt. Sok kérdés maradt megválaszolatlanul. Nos, akkor pedig én fogok megtenni mindent, hogy megmentsem. Köszönöm. Hálás vagyok érte. Hű, nézzenek oda, lekésem az órámat. Együtt vacsorázhatnánk ma? 8 körül jó lenne? Rendben. Jó. Sok különböző néven ismerik. Sonzsu, Sanéria, Macumba, Voodoo. A haiti uralkodók mindig a voodooval tartották fent a hatalmukat. De mi ez a hirtelen érdeklődés egy ilyen primitív babonaság után? Valaki ártani akar Catherine-nek. Mivel? Varázsigékkel? Bábukkal? Félelemmel. Meglátogatom Narcissát. És milyen célból? Én is el tudok mondani mindent. Több tucat könyvem van a voodoo folklórról, beszámolók a történetéről. A tudomány és a hit különböző dolgok, atyám. Narcissa irracionális lény. A démonok és lelkek fantázia birodalmában él. Talán. De Catherine érdekében meg kell ismernem ezt a világot. A bátyja volt, és teljesen egészséges. Elhiszi, hogy csak úgy összeesett? A boncolás szívrohamot állapított meg. Maga nem hisz a voodooban? Az egész egy baromság. A bátyja hitt. Hector sok mindenben hitt. Én csak abban hiszek, amit én magam látok. És nem állok senki útjában. Kinek az útjában? Túl sokat kérdezősködik. Akar inkább a rendőrséggel beszélni? Hectornak biztos volt ellensége egy nagyon erős valaki. Néhányan úgy gondolják, hogy Hector volt az az erős végrehajtó. Egy bokó. Maga szerint egy végrehajtónak szolgaként kellene dolgoznia. Nem. A bokók saját céljukra használják fel az erőjüket. Hector nem volt bokó. Hector mérgezte meg William Coleman-t? Coleman Hector barátja volt. Nem. Hector ellensége ölte meg Coleman-t, hogy bajba keverje. Hogy elvegye az erejét és elpusztítsa. És magával is ez történhet, ha továbbra is kérdezősködik.
Isten hozott. Vincent. Emlékszel rám? Amikor kisfiú voltál, mindig a szelek kamrájában játszottál, jól emlékszem? Narcissa. Szükségem van a tudásodra. Csak egy bolond öreg asszony vagyok. Nem megmondta atyád jó előre? Hogy is segíthetnék? Egy barátom veszélyben van. A neve Catherine. A fenti világban él. Valaki betört az otthonába, összetörte a tükröket, bemocskolta a falat. Attól tart, hogy a voodoo hívők művelték ezt. A bizongó? Lakál de mort? Rontást idéztek rá. Megátkozták. Egy rajz is volt a falán. A rajz? A veve. Arra használják, hogy megidézzék a démoni bákát. A nagyszörnyet. A gyilkost. Semmi varázserő nem ér fel bákáéval. Nincs varázslat, amelyik elég gonosz. A varázslat csak azokra hat, akik hisznek az erejében. Nem, a varázslat maga az erő, a szavak ereje, a szereké, a félelemé, ami beférkőzik az agyba, mint egy fekete féreg. Vigyázz a barátodra, Vincent! Maradj mellette, mert sötét jövő áll előtte. Aido vedo, Madeies de serpa. Covan vous venez, seco no cur de fut. Aido vedo, Madeies de serpa. Covan vous venez, seco no cur de fut. Figyelj, Keti! Hogy halad az ügy? Dolgozom rajta. Járőrt kértem a házad elé. Nehogy megint kidekorálják a lakásodat. Kösz, tájékoztatlak. Akkor viszlát. Még mindig reszketek. Hallottam, hogy valaki elfut. Épp, hogy megúsztam. Igyon még egy kis pezsgőt. Hát, lehet, hogy nem félek a voodoo átoktól, de rettegek a kígyóktól. Hector Okala öccse azt hiszi, hogy Hector egyik ellensége ölte meg Coleman-t. Hát igaza lehet, mert körbenéztem ma délután, és Okala kapcsolatba került néhány befolyásos Wall Street-i befektetővel. Úgyhogy üzleti tanácsokkal látta el őket, jósolt nekik. Ezzel biztos szerzett magának néhány irigyet és ellenséget. A boncolás szerint természetes halált halt. Szívrohama volt. Az egész csak véletlen egybeesésnek tűnik. A voodooban nincs olyan, hogy véletlen.
Az öccse szerint egy riválisa ölte meg. Hogy férkőzhettek hozzá a börtönben? A kőfalak sem állíthatják meg az átkot Catherine. Nem hiszek az átkokban. Igen, de Hector okal a hit. Ha elhiszed, hogy a varázslat öl, akkor úgy is lesz. Alexander, a rajz a lakásom falán. Az a lény. A szörny. La Bête Noire. Vagy Baka, ahogy a követői hívják. Egy szörnyű démon, aki széttépi az embereket és megeszi a húsukat. Miért? A többi rombolásban találok valami kifacsart logikát, de az a rajz... Rád akarnak ijeszteni, Catherine. Ha megmutatják Baka arcát, akkor ő fog elpusztítani. De ha nem hiszel benne, semmi bajod nem eshet. És sokkal szebb dolgokban is lehet hinni. Nincs itt szörnyű meleg? Nem igazán. Mindjárt megfulladok. Hát fárasztó napod volt. Hazaviszlek. Jó. Nous rassemblons. Nous arrivons à Basson. Nous ne savons pas ce que se passa. Mais nous ferons le travail. Ó, Baka nagyúr! A te erőd a mi erőnk. A te védelmed alatt semmi sem árthat. Semmi sem hathat. Varázserőd határtalan. Jöjj hozzánk, Baka nagyúr! Segíts elpusztítani ellenségeinket! Hello. Kösz, Hello. hogy eljöttél. Szívesen. Sajnálom, de készroncs vagyok. Semmit sem aludtam az éjjel. Csináltam teát. Kérsz? Nem. Nézd, miért nem ülsz le szépen ide és pihensz? Jól van, ülj le. Inkább én hozok neked egy forró teát. Nem tudom, mit tegyek. Hogy jöttek be? Hogy játszották ki a biztonságiakat? Mindent megteszek, hogy még ma kiderüljön. Tessék, ettől jobban leszel. Köszönöm. Jó? Igen. Elég hisztérikusnak tűnhettem a telefonban. A körülményeket tekintve még nagyon is nyugodt voltál.
Jó, Istenem, de finom. Jó. Nagyon jó. Jobban érzem magam. Ennek örülök. Szívesen maradnék, de nem hagyhatom ki a mai értekezletet. Később felhívlak. Rendben. Jövök, amint felhívsz. Ne felejtsd el. Jó. Pókok? Az ágyadban? Ne szórakozz velem. Illetve mondd, hogy szórakozol, Keti. Biztos csak álmodtál. Nem álmodtam. Igazi pókok? Nem hiszel nekem? Bár hallanád azt, amit mondasz. Akkor mi lenne? Senki nem hisz nekem. Próbáljuk kideríteni, ki hatolt be a lakásodba, Keti. Átteszlek egy másik ügyre. Úgyis sok van belőlük. És mi lesz a William Coleman üggyel? Nincs semmilyen ügy. Hector Ocala ölte meg Colement. Ocala is halott, szívrohamot kapott, ez tiszta ügy. Véletlen egybeesés. Lezártuk, felejtsd el, jó? Baj van? Mi a baj? Te nem látod? Mit? Az asztalon. Mi van? Jól érzed magad? Biztos nincs baj? Jól vagyok. Keti, szerintem le kéne feküdnöd. Mi történt veled? Keti! Ross professzort kérem. Bent kell lenni. Catherine Chandler vagyok. Ahogy lehet, hívjon vissza, kérem. Igen, vészhelyzet van. Hé! Joyce! Jól vagy? Fáradt vagyok. Nem aludtam jól tegnap éjjel. Hagynátok végre dolgozni? A munka megvár, Keti. Haza kéne menned pihenni. Igen, így van. Gyere, veled megyek. Fagyizunk és tévét nézünk. Gyerünk. Menj csak, jót fog tenni. Miért akartok megszabadulni tőlem? Rendben megyek, de nem kell segítség.
arcom! Nézd, mi történt vele! Csak képzeled. Nincs ott semmi. Ó, dehogy is nincs! Jaj, nézd a kezem! Mutasd csak. Nem! A kagylom! Mutasd meg a kagylót. Engedd, hogy segítsek. Te tetted ezt velem! Hogy? Soha nem bántanálak. Nem ismerlek téged. Catherine, Vincent vagyok. Te vagy az a démon. Te vagy a rajz a falamról. Hogy békén! Catherine! Ne gyere közel! Hogy Catherine! Te vagy az életem. Mondd, mit csináljak. Ne gyere a közelembe. Na de... Utállak. Gyűlöllek. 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 Még ebben a szörnyű sötétségben is veled vagyok. És nem hagylak el. Ne gyere közel. Alexander! Kérem, segítsen! Hol van most? Mindjárt jön. Mi van? Mi a baj? Semmi. Jó. Most össze kell tartanunk. Egyek vagyunk. Szinte érzem. Meggyújtom a gyertyákat. Remek. Ez a por elveszi a lelket. Ez a por. Kábítószer. A kagyló a dolog nyitja. Keti ragaszkodik hozzá. Hisz benne. Meg fog halni, Vincent. Már meg is halt. Oda megyek. Ne! A gonosz el akarja venni a lelkedet. Nagy ereje van. A gyengeségre épít, ezért nincs ereje. Akik ellenünk vannak, el fognak veszni. Gyere! Gyere! Segíts! Jól van.
Megszabadítalak. Feltöltelek erővel. Nem fogsz többé félni. Nagyon szétülök. Semmi baj. Semmi baj. Ő mit csinál itt? Barátunk. Segítünk. Idd meg! Idd meg! Nézd csak rá! Érzed benne az erőt? Erzuli Konoár. Erzuli Zserúzs. Bakán nagyúr. Elhoztam őt. A tiéd testestül, lelkestül. Jöjj érte, Baka atyánk! Vedd birtokodba! Úristen! Ne, Alexander! Oh, Baka! Gyerünk! Húzzunk el innen! Nem. Megidéztem Bakát. Eltöltött az ereje. Tűz van! Nekem nem árt a tűz. Öt óra, semmi kifogás. Na, hogy vagy? Már jobban. Eléggé aggódtam miattad. Tudom. Túl vagy rajta? Jól dolgoztál. Közcsó. Lindsay Gates végre vallott. Megmondta Alexander Ross követőinek a nevét. Egyébként ő mérgezte meg Coleman-t. Alexander Ross jól mondta. Hector Okolának erős ellensége volt. El tudod hinni? Egy ilyen könyvmoly, mint Ross. Elgondolkodtató, hogy mit taníthatnak az egyetemeken. A szinkront a Viaszat 3 megbízásából az SDI készítette.